Üdvözöllek a 11. interaktív angol grammar leckében. Mindig azzal szoktam kezdeni a videókat, hogy teljesen kezdő tanulók is egy éven belül folyékonyan megtanulnak beszélni ezzel a módszerrel. De majdnem elkövettem egy nagy hibát. Köszönöm az egyik kedves nyelvtanulónak, Anettnek, hogy figyelmeztetett erre. Ugyanis egyes leckékben túl gyorsan haladtam, a gyakorlatok nehézre sikerültek, túl sok idegen szót vezettem be. Ígérem, hogy visszatérek arra az útra, hogy csak kis lépésekben haladunk előre, és mindent alaposan begyakorlunk szóban. Az első gyakorlatban megismerkedünk a lecke új szavaival. Én bemondom a szót, van, amikor egyes számba, van, amikor többes számba, és úgy ismételd meg, hogy elé teszed a szám valamennyi mennyiségjelzőt. Mivel hangsúlytalan helyen áll a szám, az ejtése szön. Eggs, some eggs, lettuce, some lettuce, milk, some milk, peppers, some peppers, water, some water, tomatoes, some tomatoes, juice, some juice, olives, some olives, carrots, some carrots, cheese, some cheese, grapes, some grapes. A második gyakorlatban megtanuljuk, hogyan mondjuk angolul azt, hogy van valami, vagy valaki valahol. Ezt a there is, there are szerkezettel fejezzük ki. Például van tojás a hűtőben, there are some eggs in the fridge. Van tej a hűtőben, there's some milk in the fridge. Mielőtt elkezdjük a gyakorlatot, ismerkedjünk meg egy olyan hangzóval, amely nem létezik a magyarban. Ez a TH, angolul TH. Ennek már a zöngétlen változatával az 5. leckében megismerkedtünk, th, és a zöngés változatát gyakoroljuk ma Emma segítségével. A nyelvünket a két fogsor közé helyezzük. Ez a zöngétlen TH. Ebből úgy lesz zöngés, hogy a hangszalagokat megrezegtetjük. Kezdjük egy magánhangzóval, például az A hangzóval. Az A ejtésénél vibrálnak a hangszalagok. Közben vigyük a nyelvünket ismét a két fogunk közé. Rögtön módunk is van gyakorolni ezt a hangzót, ugyanis a mai szerkezetünk ezzel a hangzóval kezdődik. There is, there are. Nagyon gyakori az angol szavakban, például a határozatlan névelő, a the is ezzel a hangzóval kezdődik. A there is és a there are magyar fordítása mindkét esetben egyszerűen az, hogy van. Az angol főneveket nagyjából két kategóriában lehet sorolni, az szerint, hogy megszámlálhatók vagy nem megszámlálhatók. Ebben a gyakorlatban ismét bemondom a főnevet, azzal segítek, hogyha megszámlálható, akkor többes számban mondom, például eggs, és tedd elé azt, hogy there are some. Ráadásul összevonva a there are-t, ha sikerül, ha nem sikerül, nem baj. There are, összevonása a there are. Azt mondod, hogy there are some eggs. Eggs. There are some eggs. Lettuce. There's some lettuce. Milk. There's some milk. Peppers. There's some peppers. Water. There's some water. Tomatoes. There are some tomatoes. Juice. There's some juice. Olives. There are some olives. Carrots. There are some carrots. Cheese. There's some cheese. Grapes. There are some grapes.
A harmadik gyakorlat nagyon könnyű lesz, hasonlít a másodikhoz, azzal a különbséggel, hogy a mondat végére mondd oda, hogy a hűtőben, azaz in the fridge. Például there are some eggs in the fridge, vagy there's some milk in the fridge. Kezdjük. Eggs. There are some eggs in the fridge. Lettuce. There's some lettuce in the fridge. Milk. There's some milk in the fridge. Peppers. There are some peppers in the fridge. Water. There's some water in the fridge. Tomatoes. There are some tomatoes in the fridge. Juice. There's some juice in the fridge. Olives. There are some olives in the fridge. Carrots. There are some carrots in the fridge. Cheese. There's some cheese in the fridge. Grapes. There are some grapes in the fridge. Emlékszem, kezdő angol tanuló koromban 50 éve, még úgy tanultuk, hogy a szám azt jelenti, hogy valamennyi, tehát, hogy úgy fordítottuk le a mondatot, hogy van valamennyi tej a hűtőben, van valamennyi tojás a hűtőben, de igazándiból ennek az angol mondatnak, hogy there is some milk in the fridge, a magyar megfelelője egyszerűen csak az, hogy van tej a hűtőben. Ebben a gyakorlatban kérdéseket alkotunk, cserével végezzük a kérdést, a there is-nél megcseréljük a there is szót, is there lesz, a there are-ból pedig cserével are there lesz, és a some mennyiségjelző helyett anyt mondunk, tehát is there any milk in the fridge? Are there any eggs in the fridge? Eggs. Are there any eggs in the fridge? Lettuce. Is there any lettuce in the fridge? Milk. Is there any milk in the fridge? Peppers. Are there any peppers in the fridge? Water. Is there any water in the fridge? Tomatoes. Are there any tomatoes in the fridge? Juice. Is there any juice in the fridge? Olives. Are there any olives in the fridge? Carrots. Are there any carrots in the fridge? Cheese. Is there any cheese in the fridge? Grapes. Are there any grapes in the fridge? De milyen lenne egy grammar vagy lecke tagadó mondatok nélkül? Alkossunk most tagadó mondatokat. Kétféleképpen lehet az ilyen mondatokat tagadni. Az egyik az, hogy there isn't any milk in the fridge, vagy there aren't any eggs in the fridge. A másik féle tagadás, there's no milk in the fridge, there are no eggs in the fridge. Mivel a második féle tagadás egyszerűbb, ezt fogjuk most gyakorolni. A szám helyett egyszerűen a nót mondjátok be. Kezdjük. Eggs. There are no eggs in the fridge. Lettuce. There's no lettuce in the fridge. Milk.
There's no milk in the fridge. Peppers. There are no peppers in the fridge. Water. There's no water in the fridge. Tomatoes. There are no tomatoes in the fridge. Juice. There's no juice in the fridge. Olives. There are no olives in the fridge. Carrots. There are no carrots in the fridge. Cheese. There's no cheese in the fridge. Grapes. There are no grapes in the fridge. A mai utolsó gyakorlatban ismét kérdéseket alkotunk, tehát például how much milk is there in the fridge? Vagy hány tojás van a hűtőben? How many eggs are there in the fridge? Ha megszámlálható a főnév, például a tojás, akkor többes számban a how many-vel kérdezünk, how many eggs. Ha nem megszámlálható a főnév, például a tej, akkor a how much kérdőszóval kérdezünk, how much milk. Tehát a trükk az, hogyha többes számban hallod a főnevet, akkor a how many-t kell használni, how many eggs. Ha pedig egyes számban mondom a főnevet, akkor a how much-ot kell használni, how much milk. Kezdjük is. Eggs. How many eggs are there in the fridge? Lettuce. How much lettuce is there in the fridge? Milk. How much milk is there in the fridge? Peppers. How many peppers are there in the fridge? Water. How much water is there in the fridge? Tomatoes. How many tomatoes are there in the fridge? Juice. How much juice is there in the fridge? Olives. How many olives are there in the fridge? Carrots. How many carrots are there in the fridge? Cheese. How much cheese is there in the fridge? Grapes. How many grapes are there in the fridge? Ezzel véget is ért a mai leckénk. Nagyon hálás lennék, ha megírnád óhajodat, sóhajodat, jól bírom a kritikát is, és köszönöm is Anettnek és Zitának a kedves feedbacket, a kedves visszajelzéseket, nagyon hasznosak, és várom a többiek véleményét is. Minden esetre szeretettel várlak a következő videóban.